Nem mindennapi eseménynek adott otthont a Városháza díszterme május 22-én, hiszen a volt mezőgazdasági felsőfokú technikum 1964-ben végzett diákjai tartották meg 45 éves évfolyam találkozójukat. Közel 20 diák, valamint egykori tanáraik találkoztak a polgármesteri hivatal dísztermében, hiszen itt tartották meg évfolyam találkozójukat a volt mezőgazdasági felsőfokú technikum 1964-ben végzett hallgatói. A nem mindennapi esemény résztvevőit Tamás Barnabás polgármester köszöntötte. Nagyon örülök, hogy ide visszalátogattak Putnokra, annak meg különösen, hogy ténylegesen a mezőgazdasági szakképzésünk, amely abban az időpontban, amikor önök végeztek, ez az ország egyik legjobb képzési központja volt, és az itt szerzett papírok azok nagyon sokat értek, én nagyon jól tudom, és ahogy ismerek itt egy-két embert, akik itt végeztek, hát vitték is valamire az életben. Ez nem véletlen egyébként. Úgyhogy sok jó egészséget kívánok önöknek, és azt nagyon köszönöm, mondom, hogy eljöttek hozzánk, és akkor tessenek megtekinteni ezt a filmet. Az elmúlt néhány évszázadban a magyar történelem jó néhány kiemelkedő alakja megfordult településünkön. A 45 éves találkozóra 16 volt hallgató, valamint 2 pedagógus tette tiszteletét, akik együtt emlékeztek a régi diákévekre. Először szétnézünk a városba, utána bemegyünk az iskolába, ott a díszterembe elbeszélgetünk azokról a dolgokról, ami azóta történt velünk, amióta elváltunk egymástól, nagyon ritkán találkozunk, mert elég távolról vannak itt. Igaz ugyan, hogy Borsod megyei, Heves, meg Nógrád megyeiek az öme, de nincs alkalom, amikor találkozunk, ez nagyon jó arra. Meg ahogy mondtam, Putnokra mindenki kíváncsi volt, mert fiatalkornak ez egy jó élménye volt. Nagyon örömömre szolgál, hogy megszépült a város, törődnek a dolgokkal. Tudom egyébként, mert járok ide, hogy a város lakói is, a polgármester, és akik ezzel foglalkoznak, mindenki arra törekszik, hogy a Gömör kapuja szép város legyen. Az emberek egyébként itt akkor is vendégszeretők voltak. Az egykori évfolyam egyik kiváló pedagógusa, Jankó Lajos tanár úr is szívesen találkozott tanítványaival. Ilyenkor mindig nagy örömmel jövök el egy ilyen találkozóra. Mindig több éves a találkozó, annál nagyobb örömmel, mert tudom, hogy azok még mind dolgoznak és élnek, azok a volt tanítványai. Nagyon dolgos osztály volt. Az, amit a volt felsőfokú technikumban alakítottunk, kertet, biológiai kertet, azt mind ők tevékenyen részt vettek ezekben a munkákban, fizikailag is, és nem volt, annak ellenére, hogy érettségizett emberek voltak, mind készségesen segítettek, mint fiatal tanárnak, mert én is akkor még fiatal tanár voltam. Nagyon hosszú évek teltek el, hogy a régi barátok és évfolyamtársak nem találkoztak. Újra együtt lenni elmondásuk szerint fantasztikus érzés volt, amit fokozott, hogy együtt megtekintették a városról készült filmet. A DVD-t pedig ezt nagyon köszönöm, hogy kaptam, mert ezt el fogom vinni haza, és meg fogom a gyerekeimnek mutatni, hogy én hol jártam iskolába. A fényképeket, amiket csináltunk, szintén ugyanúgy, kikkel jártam, és örülök, nagyon boldog vagyok. Nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek. Az évfolyamtársak visszaemlékeztek a régi időkre, felelevenítették a régi közös élményeket, elmesélték, kivel mi történt, mióta útjaik szétváltak. A felejthetetlen találkozó városnézéssel, majd közös ebéddel ért véget.